A nap, ami reggel 9 órakor kezdődik a területfejlesztési miniszter számára. Azonban, hogyha bárki azt hinné, hogy ez egy laza nap, annak eláruljuk, hogy téved. Navracsis Tiborral ugyanis már Ajkán találkozunk. A miniszter csak úgy, mint máskor, most is elvitte a lányát iskolába. Majd ezután érkezett ide az Ajka egészségügyi infrastruktúra fejlesztése elnevezésű projektnyitó rendezvényére. Jó reggelt, miniszter úr! Minden rendben? Jól utazott? Hát, az mondjuk, igen. Körülményekhez képest, igen. Milyen volt az út? Forgalmas, forgalmas. Valami volt az M0-áson, ami miatt az M7-es is teljesen bedugult, úgyhogy... Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta így a felkérésünket. Mivel is kezdjük a mai napot? Hát most itt Ajkán egy egészségügyi fejlesztési projektet indítunk el. Igen, igen, projekt indító. Jó az előttanyag, miniszter úr. Jó, köszönöm jó, szépen. Jó. Ez egy 200 millió forintos összköltségű projekt, ami nagyon sok elemből áll össze, képzéstől kezdve eszközbeszerzésig, itt a munkakörülmények javításáig, például most légkondicionálókat fognak majd beszerelni ide az épületben, ami által kibírhatatlanul meleg nyáron, és autó, illetve két kerékpár is járul még ehhez, illetve része ennek a projektnek. Hát egyrészt azért fontos, mert a védőnök munkakörülményeit javítja. Itt Ajkán is, és általában az ilyen kisvárosokban nagyon fontos és nagyon erős az egészségügyi hálózat. Általában azt tudom mondani, hogy itt Ajkán különösen odafigyelnek rá, egy nagyon erős és összetartó közösség van itt Ajkán, ahol 25-30 ezeres lakosság egy nagyon magas színvonalú közszolgáltatási rendszert tartan. Ennek részei a védőnök is, akik nagyon aktívak. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy most egy kicsit hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy miért a körülmények között végezzék a munkáikat. Mennyire fontos az ön számára Ajka? Fontos. Egyrészt a választókerület legnagyobb települése, tehát számszerűségi szempontból is fontos. Fogalmazunk, hogy egy szocialista fellegvár, ugye a múltjából adódóan azért is fontos, hogy itt nekem jól kell szerepelnem ahhoz, hogy a választókerület többi részét is hozni tudjam. És meg kell, hogy mondjam, hogy polgármester úron keresztül is nagyon megbecsültem, megtanultam megbecsülni az ajkai embereket, kemény, dolgos és nagyon céltudatos emberek, akik ezt a várost nagyon szeretik, és nagyon jó karban is tartják, mint ott látható. Milyen a kapcsolat? Jó. Emberileg kifejezetten jó, politikailag van néha, amikor tudjuk, hogy most különböző ösvényen megyünk, igyekszünk egymást személyesen nem bántani, de nagyon jól tudunk együttműködni. Én úgy gondolom, hogy ebben a városban annak amellett, hogy szocialista polgármester van, vannak fideszes képviselőtestületi tagok is, vannak fideszes szavazók is, meg általában magyar emberek vannak, akiket segíteni kell ahhoz, hogy az életüket minél jobban éljék. Hát szerintem akkor folytassuk tovább az utunkat. Iránysümeg? Iránysümeg, így van. Ajka után Sümegre visz az utunk, és nem is akármilyen sofőrrel. Maga a miniszter úr ül a volán mögé, és kalauzol majd minket szebbnél szebb tájakon. Elindultunk Sümegre. Miniszter úr sűrűn vezet? Igen, elég gyakran szoktam általában tulajdonképpen, amikor soha nem vezetek, az amikor Budapesten belül kell menni programokra, és parkolóhelyet meg ilyet kell találni, és az időveszteséget jelent. Általában szeretek vezetni. Miniszter úrnak milyen a vezetési stílusa? Szerintem biztonságos vezető vagyok. Hála a jó égnek, eddig még egyetlen, még koccanásos balesetem sem volt, pedig vezetek most több mint 30 éve. Jóval több mint 30 éve. Úgyhogy azt hiszem, hogy biztonságos. Vezetés közben is dolgozik azért? Hallgatni szoktam rádiót, vagy podcasteket, vagy beszélgetek a munkatársaimmal, és hát adódik. Telefon az elő szokott fordulni, igen. Rádión kívül azért van mondjuk kedvenc zenéje, ami mondjuk így tényleg kikapcsolja a vezetés közben? Minden gyakorlatilag, a klasszikus zenétől a pop zenéig, bármi, mindent hallgatok. És mondjuk popban mondjuk mi az, ami kedvenc? Hát ott már inkább a gyerekeim diktálják a tempót, mert ők határozzák meg, hogy miket hallgatunk, és akkor, hogy mi a kedvenc. Nem akarok reklámot csinálni senkinek, de ott már van egy tinédzser lányom, és akkor ő az, aki már nevel, hogy mi valójában a kedvenc, és
és mit kell szeretni. Komoly zenében? Hát én nagy Rachmaninov rajongó vagyok. Általában a szláv romantikusokat szeretem leginkább, de tulajdonképpen mindent fogyasztok. Rachmaninov hangzásvilága nagyon közel áll hozzám, vagy őt nagyon szeretem hallgatni, nagyon jó hallgatni. Megyünk ezen a tájon, így az ember körülnéz, akkor azt mondja, hogy te úristen, ilyen is van Magyarországon? Hát igen, igen. Főleg ez egy történelmi táj, most direkt azért jöttem, hogy itt meg tudjam mutatni. Ezek azok a tárlók, ahonnan a Vörösiszap megiramodott 13 évvel ezelőtt, októberben, Kolontár felé. Most Kolontáron fogunk majd átmenni, és aztán úgy megyünk le Sümeg felé. Itt akkor is miniszter voltam, úgy hozta a sorsom 2010. októberében, és volt egy történetesen a kabinettemben, az akkori kabinettemben volt egy munkatársam, akinek az édesanyja Devecserben élt, és ő volt az első, aki hívott minket. Ez egy hétfői nap volt, hogy én voltam az első kormányzati szereplő, ha lehet ilyet mondani, vagy miniszter, aki megérkeztem ide a helyszínre, Kolontárra, és Devecserbe is, és hát az is meglehetősen. Vannak olyan napok az ember életében, amiről úgy mindig emlékezik, mert tudja, hogy mi csinált, és hát ez az októberi nap az is ilyen volt. Miniszter úrnak van egy nagyon kedves mondás, ami ugyebár ennek a kis műsorelemnek lett a címe, elárulja ezt nekünk, és hogy miért pont ezt választotta? Hát, hogy ez az ország legszebb választókerülete. Hogy miért ezt választottam, mert a tények ezt támasztják alá, fogalmazunk így. Ez egy olyan választókerület, aminek van balatoni része, Réfülöptől Balatonedericsig, van egy nagyon szép Balaton felvidéki része, ez az Eger völgye, amit a magyar közvélemény inkább úgy ismer, hogy a művészetek völgye, Kapolcs, Monostorapáti, Taliándörök, Hegyest, ott van a Tapolcai medence, ott van a Káli medence, ami szintén része a választókerületnek, és ahol most autózunk, ez pedig a Bakonyalja, ami egy más szempontból szintén gyönyörű része az országnak, úgyhogy én azt hiszem, hogy a legszerencsésebb országgyűlési képviselő vagyok, mert én úgy járom a választókerületemet, mint ahogy más kirándul, és ebből adódóan nem tudok mondani olyan napot, amikor ne örömmel jönnék, mert kedves emberek, ezt már láthatták, itt Ajkán is, gyönyörű táj, jó programok. Sümegre miért utazunk? Sümegre egy óvoda fejlesztés átadására utazunk, Kompanik Zsófiáról elnevezett óvodáról van szó, és ami a különös jelentőségét adja itt a névválasztásnak is, meg magának az óvodának is, az, hogy gyakorlatilag a Sümegnek van egy saját Brunswick Teréze, mert Kompanik Zsófia Ramazetter Vincének volt a felesége, Ramazetter Vince pedig egy nagyon sikeres borkereskedő volt, és egy az akkor nagyon élénk gazdasági életet élő Sümegnek volt az egyik központi szereplője, és egyben tökéletes példája annak, hogy a gyarapodó polgárság szociális felelőssége hogyan alakult, hogyan építették ki azokat a jóléti intézményeket, amelyek aztán sikeresen működtek. Itt ez az óvoda az 1872-től kezdve folyamatosan működik, tehát 150 éves, illetve 151 éves, és erre is emlékezünk most majd a mai ünneppel. És hál' Isten Sümegen nagyon sok intézménynél vannak ilyen 100 plusz szós évfordulók, hiszen a gimnázium
már több mint 160 éves, és az óda most 150 éves. Ugye ezt úgy nagy vonalakban, de szinte mindegyiket a Ramazetter házaspárnak köszönhetjük, akik a 19. század közepén, a vége felé a legnagyobb mecénásai voltak Sümegnek. Milyen Sümeg városát vezetni? Hát nem egyszerű, de nagyon nagy és megtisztelő feladat. Én sümegi vagyok, itt születtem, apai ágon, a felmenőim is több száz évre visszamenőleg sümegiek, tehát én mondhatom, hogy lokálpatrióta vagyok, úgyhogy ez nekem bármennyire sem egyszerű sokszor, de tényleg egy nemes és nagy feladat és jó feladat, amit egyszerűen élvezek. Navracsis Tiborral milyen a kapcsolatod? Nagyon jó. Én amikor eldőlt, hogy ő fog indulni a körzetben, én akkor azt mondtam, hogy nála a kiválóbb ember, hát Kepesvesen nagyon találhattak volna. Én ugye kapcsolatban voltam vele még a 2010 előtti időkben is, és hát ha nem is olyan nagyon közeli kapcsolatban, de azért találkoztunk néhányszor, mert nyilván a politikai munkásságát, a szereplését, mint akkor ugye frakcióvezető figyeltem, és én nekem 2010 táján is az volt a véleményem, hogy ilyen kiváló, pedig akkor elég nehéz idők jártak, hogy ilyen kiváló frakcióvezetője a Fidesznek nem volt. Abszolút elégedettek vagyunk vele, és nagyon tiszteljük azt a, és én személy szerint csodálom is, azt a végtelen energiát, amivel végzi a feladatát, mert tényleg fantasztikus, hogy egyik nap Svédországban tárgyal, két nap múlva Brüsszelben, de közben megjelenik Sümegen, vagy Zalahalápon, vagy éppen bárhol máshol a választókerületében. Tehát nagyon tiszteletre méltó és nagyon nagy munkát végez. Nagyon jó bizonyítéka annak, hogy ez a város 150-200 évvel ezelőtt milyen jelentős pontja volt Magyarországnak. Miért pont Sümeg áll a szívéhez közel? Én úgy gondolom, hogy Sümeg egy most még felfedezésre váró kincse Magyarországnak. Sokan ismerik a várról, sokan ismerik az itteni hotelről, talán akik turisták azok, vagy elkötelezettebb turisták azok ismerik itt a környéket is. Mégis Sümegben sokkal több minden van. Itt az elmúlt 200-250 évben olyan értékek, olyan hagyományok halmozódtak föl, akár az épített örökség tekintetében, akár a szellemi hagyaték tekintetében, Kisfaluditól kezdve a Ramazettereken keresztül Zóbkatiig, hogy éppen vagy András Ferencik, hogy a mai Kossuth-díjasait mondjam a városnak, ami még felfedezésre vár, és ezért egy kicsit olyan, mint amikor az ember nagyszülei padlására fölmegy, és ott talál egy olyan régiséget, ami nagy érték, és ő fedezte föl. Én így vagyok Sümeggel, fölfedeztem magamnak, és nagyon-nagyon szeretem ezt a várost. Mi az, amit önnek ad Sümeg városa? Ez egy nehéz kérdés, hát sok barátot, kedves embert, nagyon hangulatos város központot, az épületeket, és egy olyan hangulatot, ami tényleg visszaviszi az embert a reformkori Magyarországra, a 200 évvel ezelőtti Magyarországra, hiszen itt a belváros tulajdonképpen maga Sümeg is akkor érte a virágkorát, az első virágkorát, és ez, ennek a hangulata még mind a mai napig érezhető. Hova folytatjuk az utunkat? És megyünk Veszprémbe. És Veszprémben mit csinálunk? A Szél utcai zsidó temető, ami teljesen elvadult körülmények között volt, és aztán önkéntesek, illetve az Európa Kulturális Fővárosa aktivistái megtisztították és próbálták úgy, ahogy helyreállítani. Ennek az átadása, vagy újbóli átadása lesz. Várjuk az izraeli nagykövetet, és a Verő Tamás rabbit is, aki pedig a veszprémi zsidó hitközséggel tartja a kapcsolatot. Ő maga ugyan Budán van, de a veszprémieknek nincsen saját rabbiuk, ezért ő vállalta fel a veszprémieket is.
ismét egy adósságot törlesztünk, ismét egy a múltnak egy darabját hozzuk vissza a jelenbe azért, hogy átadjuk azt a jövőnek. Egy adósságot törlesztünk, hiszen Veszprémben nem ez az első alkalom, amikor a tragikus módon megsemmisült itteni zsidó közösség hiányosan, alig-alig meglévő nyomait és emlékeit megpróbáljuk a felszínre hozni, és ismét a veszprémiek és a világ elé tárni. Azt hiszem, a helynek van egy szelleme, egy nagyon erős szelleme, hát hogyha valaki megnézi, akkor láthatja. Ez egy évvel ezelőtt, vagy másfél évvel ezelőtt egy dzsumbuj volt, teljesen elhanyagolt volt, hiszen már 100 éve nem temetkeztek ide, a veszprémi zsidóság jó részt el is tűnt a holokauszt következtében, és tulajdonképpen egy kicsit már el is felejtették a veszprémiek is. Majdnem véletlenszerű volt a felfedezése ennek a temetőnek, és aztán önkéntesekkel sikerült így kitisztítani, és amennyire lehetett helyreállítani a sírköveket, nem mindegyiket találták már meg, vannak amelyek itt a környékbeli házak alapozásában, vagy alapjában vannak, vagy a falak részei, de amit sikerült helyreállítani, azt helyreállítottuk, és hát van. Ebből adódóan van egy hangulata, egy kicsit emlékeztet minket az itteni zsidóság történetére és eltűnésére is, másrészt pedig, mint helyszín is, látványában is gyönyörű. Miért fontos az ilyen hagyományt is ápolni? Egyrészt fontos a múltat ismerni. Közhelynek tűnik, de valóban úgy van, hogy csak az a nemzet és csak az a közösség bír erős jövővel, amely ismeri a múltját és szembe tud nézni a múltjával. Itt Veszprémben már bő 10 éve térképezzük fel folyamatosan ezt a múltat, hiszen az itteni zsidóság, amely nem kisebb embert adott a magyarországi zsidó közösségnek, mint például Schweitzer József főrabbi, aki most már meghalt, de korábban a magyar zsidóság, sőt azt mondta, hogy a magyar közélet egyik meghatározó személyisége is volt. Ő itt nőtt fel például Veszprémben, de az a negyed, azok az utcák már teljesen eltűntek. Az iskola is eltűnt, a zsinagógát a szénbányák vállalat használta a szocializmusban székházként, és aztán így is maradt fönt, ma is irodaházként működik. Tehát minden nyoma eltűnt az itteni zsidó közösségnek. Éppen ezért úgy gondoltuk, hogy nekünk erkölcsi kötelességünk, hogy amit lehet, ami még fellelhető, azt helyreállítsuk és megmutassuk. A zsidóiskolának a kapuja maradt meg, az a belvárosban ott van, felállítottuk Hoffer Árméről, Schweitzer József nagyapjáról, egy sétányt neveztünk el, és hát most pedig itt ezt az egykor volt zsidó temetőt állítottuk helyre. Navracsis Tibornak veszprémi lévén nagyon sokat jelent a királynék városa. A térség felelős kormánybiztosával hosszú ideje baráti és munkakapcsolatot is ápol. Miniszter úr egyébként egy rendkívül rugalmas és rendkívül jó munkatárs, mert dolgoztam vele a 2010-14-es ciklusban, akkor kormány megbízottként ő mint közigazgatási miniszter, és nem csak hogy rugalmas, hanem nagyon lehet vele haladni, lehet vele megoldásokat találni ügyekre, és ez például a gazdaságfejlesztési zóna biztosi munkában is rendkívül jó. Hogyan kapcsolódik az önök munkája egymáshoz? Területfejlesztési miniszterként a gazdaságfejlesztési zónák terület és gazdaságfejlesztési kérdéseinek az összekapcsolása, úgyhogy a minden mindennel összefügg az uniós támogatásoktól egészen a hazai források, gazdaságfejlesztés, társadalmi szervezetekkel, iparkamarákkal, gazdasági szervezetekkel, önkormányzatokkal való kapcsolattartás, mind,
mindaz, ami fontos, hogy ki, mind olyan szervezet, amely fontos, hogyha egy fejlesztés tervezés jövőjét ki szeretnénk jelölni, vagy annak az útját. Lassan a nap végére érünk. A miniszter kedvenc itala a száraz zöldtea mellett Veszprémről, mint a kulturális fővárosról beszélgettünk. Tényleg nagyon kedves, igen. Mi ezen sokat dolgoztunk polgármester úrral, jó barátok is vagyunk, és tulajdonképpen az egész történet az ennél sokkal korábbra nyúlik vissza, még az első körös Európa kulturális fővárosa kiírása, amit végül Pécs nyert el. Akkor Veszprémnek egy szocialista szabaddemokrata városvezetése volt, és ők nem akartak indulni. És mi erőszakoltuk ki tulajdonképpen, hogy induljon Veszprém, de akkor az első fordulóban rögtön ki is esett. Hát fél szívvel végezték magát az előkészítő munkát is. Éppen ezért, amikor ismét Magyarországra került a sor, hogy Magyarország adhatja az egyik Európa kulturális fővárosát, akkor nem volt kérdés köztünk, polgármester úr és én közöttem, hogy akkor most megpróbáljuk gyorsan komolyan. Ráadásul ugye Gyula azóta már polgármester, én pedig akkor éppen biztos voltam, kint voltam Brüsszelben, de már sokkal több tapasztalattal rendelkeztünk, úgyhogy egy kicsit úgy gondoltuk, hogy ez ugye az összegzése is egy nemzedékpolitikai pályának itt Veszprémben, hogyha sikerül elnyerni az Európa Kulturális Fővárosi címet. Mit ad önnek Veszprém? Mindent, vagy nagyon sokat fogalmazunk, úgyhogy azt nem mondhatom, hogy minden, de én tényleg itt érzem magam itthon, itt vagyok, amikor csak tehetem, és az ismerőseim, a gyermekkorom, tulajdonképpen minden ezer szállal kötődöm minden épülethez, minden sarokhoz. Van olyan kedvenc épülete, vagy akár a Várnegyed, ami mondjuk tényleg minden zegedzugot ismer? Például ez az épület az egyik kedvenc épületem, ez egy nagyon szép képviselője a vidéki szecessziónak, és nagyon szeretem. Most aktuálisan ezt a helyet is, ahol vagyunk, de egyébként magát az épületet is. És van. Hát a Várban is. Ha nem is azt mondom, hogy minden zegek zugot, mert ez építészeti kérdés is, hogy éppen hol vannak zegek zugok most, hogy megújult a Vár, most lehet látni, hogy néhány ponton változott a belső építészeti környezete. De a legtöbb épülettel úgy vagyok, hogy szeretem, ismerem, jó ide visszajönni, nézni, és szeretem megmutatni másoknak is. Azt ugye meghallottam, hogy mondjuk önnek mennyire fontos Veszprém, Veszprémnek mennyire fontos ön? Azt nem tudom. Azt nem tudom megítélni. Bízom benne, hogy fontos vagyok. Keresnek nagyon sokan innen Veszprémből is, hogyha bármilyen ügy elintézésében segítségükre tudok lenni. Mint említettem, a polgármesterrel is, de a városországgyűlési képviselőivel, Óvádi Péterrel is kiváló kapcsolatban vagyok. Mind a ketten egyébként nekem választókerületi titkáraim voltak korábban. Egyikőjükből polgármester lett, a másikőjükből országgyűlési képviselő, tehát szoktam mondani, hogy nem csinál rossz üzletet, aki hozzám eljön választókerületi titkárnak. És én úgy érzem, hogy nem csak én érzem magam innen Veszprém, hanem talán Veszprém is egy kicsit magáinak érzem engem. Egy ilyen napot tényleg végigvisz, akkor utána tud szusszanni egyet? Nem szoktak problémáim lenni az alvással. Igen, tudok persze. De nem, ez nem fárasztó. Vagy a szónak nem a negatív értelmében vett fárasztó. Van, amikor estére már érzem, hogy kibeszéltem magam, vagy már minden gondolat kiment belőlem, de akkor egy alvás elég, és aztán következő nap új kalandok várnak az emberre. Navracsis Tiborral választókerületének legszebb helyein és szülővárosában is jártunk. És ahogy ő fogalmazott, tartalmas napot zártunk.